Edvárd király, angol király, léptet fakó lován, hadd látom úgymond mennyit ér a walesi tartomány. Szeretettel köszöntök mindenkit az oldalamon ezzel az Arany János idézettel, Wales fővárosából, Cardiffból. Hát régen tudtam tovább is ezt a verset, de már nem emlékszem rá. Az egyik leghátborzongatóbb és az egyik legszebb magyar vers, ami véleményem szerint Arany János tollából született. Hát igen, 1230 körül valami ilyesmi, jól emlékszem, azóta nem független Wales, amióta első Eduárd angol király leigázta a walesi herceget. Ami teljesen meglepett az, hogy ugye az Egyesült Királyság tagja évszázadok óta, mégis rengeteg helyen ki van írva, vagy szinte mindenütt ki van írva, walesi nyelven is az, hogy éppen hol vagyunk, vagy az, hogy közigazgatási épületek, stb. Akár turista látványosságokhoz vezető táblák is, és ezek mindenütt ki vannak írva walesi nyelven is, tehát két nyelven, ami eléggé meglepett. Kíváncsi lennék ugyan arra is, hogy a helyiek közül hányan azok, akik még beszélnek, hát ez egy kicsit túlzó kifejezés, akik tudnak walesi nyelven. Persze felolvastam pár ilyen feladatot, és abszolút semmit sem tudtam kibogozni belőle, tehát teljesen párhuzamos az angollal, teljesen más. Ez egy külön nyelvészeti feladat lenne, hogy megfejtsük, hogy ez honnan is ered. Valami kelta, germán keveredés, eredet római is van benne, vagy ilyesmi, de erre most már tényleg abszolút nem emlékszek, csak ilyen felmaradt emlékek valamennyire az általános műveltségemből. Hát most konkrétan a Cardiffi kikötőben sétálunk, ahol pár látványosságot meg fogok mutatni nektek, úgyhogy remélem, hogy tetszik majd ez a videó, és végigbírjátok majd nézni, hogyha megint egy ilyen 30 perces összeállítok, mint az azerbajdzsáni, vagy azelőtt még volt pár ilyen hosszú videó, nem tudom, hogy hányan nézték fel végig. Na hát, meglátjuk. És ha tetszenek az utazási videók, akkor érdemes feliratkozni a csatornámra, mert rengeteg vlogot fogok még felposztolni, és érdemes bekapcsolni az értesítéseket is. Ez az épület, amit a walesi Big Bennek hívnak. Igazából én egyből templomnak néztem, de nem templom. Ja, igen, itt újra a karácsonyi díszek, ahogy a londoni videóban is említettem. Hát központban ma is sétálgattam, még ilyen karácsonyi dalokat is hallottam, úgyhogy őrület. Abszolút korai, itt pedig egy ilyen futurisztikus, modern építészeti alkotás. Most ez az, amit a templomnak néztem, ez igazából egy úgy hívják, hogy Pierhead kikötőhöz tartozik. Régi kikötő társaságnak volt a székhelye. És megnézem, hogy nyitva van-e. Hát ez az, amit próbáltam kiejteni szépen angolosan, Pierhead. És ahogy látjuk, ez az, amiről beszéltem, ki van írva walesiül is. És konkrétan a Waleset általában, ez a nem tudom, hogy kell kiejteni, Cymru néven illetik, többször is. Sőt, még a Walesi Labdarúgó Szövetség oldalán is úgy van kiírva, hogy Cymru Magyarország ellen. És egy walesi szöveg. Ugye, micsoda vákom, hihetetlen kibogozni. Nem hasonlít semmi általában ismert nyelvhez.
Még úgy néz ki, mint valami kicsi vár lenne. Ez a vízi őrség, vagy valami ilyesmi lehet. Parti őrség. Pedig a világ béke és harmónia szobra, ahogy látom. Hát arról még álmodozhatunk egy ideig. Hát fogalmam sincs, ez mit jelent. De azt látom, hogy a nyomorultakat fogják játszani november 26-a óta, de valahogy megértek. Hát kicsit eltévedtem, hozzátéve szándékosan. Úgyhogy sétálgatok itt ezen a folyóparton. Érdekes, tipikus brit házak, ugye mennyivel jobban mutatnak, mint a panellakások egymás után. Ezek is egy kaptafára épültek, de szerintem nagyon stílusos és jól néz ki. Nagyon kisvárosi feelingje, ilyen modernkori kifejezéssel élve érzést ad Cardiff. 360 000-en laknak a walesi fővárosban, de mégis alig találkozok emberekkel az utcán. Nem zsúfolt, és ez nagyon jól esik. London után, amikor sokszor lépésben haladtam, vagy háromszor, négyszer így vagy balról, vagy jobbról belém jöttek, vagy rátfostak a lábamra. Annyian voltak, úgyhogy lépésben lehetett haladni az utcán. Főleg a turista látványosságuknál. Hát itt nincs is annyi látványosság, ez is igaz, de mindenképp szép kisváros. Egyébként a folyó neve Taff, ez szeli át Cardiffot. Hát kb. Most vagyunk Cardiff központjában. Hát boldog karácsony mindenkinek, hogyha addig nem beszélnénk. Páran már melegítenek a meccsre, úgy tűnik. Ez is egy ilyen árkád, ilyen shopping
sétáló utca, elég híres, 19. századbeli. Cardiffi városháza. Hát, ide értünk a Cardiffi várhoz. Tényleg olyan, mint egy középkori filmben lennék. Hát nem ez a bejárat, az biztos. Kicsit még körbe kell járnom. Nagyon szép ez az őszi erdő. Park. Nyugati kapu is zárva. Lehet, hogy be kellene egy kicsit kopogtatni. Hát, hogyha kinyitják. Na és akkor mostanra körbejártam az egész várat, és sikerült megtalálni a főbejáratot is. Egyelőre elég impozáns ez a vár. Nagyon jó kondícióban van. Biztosan felújították. Tényleg olyan, mint egy időutazás. Hát ez szuper, ez tetszik. Hát azért elég borsos ára van, 13,5 font, de szerintem ezt megéri megnézni. És akkor már sikerült be is jutni. Hát Wales egyik legjobban látogatott látványossága a Cardiffi vár. Bizonyos részei a 10. századra tehetőek vissza, úgyhogy tényleg nagyon, nagyon régi. Hát persze fel volt újítva azóta, de tényleg nagyon tetszik egyelőre a sok bástya, és ott középen van bent egy kicsi vár is, mindjárt meg fogom mutatni. Tehát itt bent középen a várudvar közepén van egy ilyen belső vár, torony, féleség. Hát nagyon jól néz ki, ez nagyon tetszik. Remélem ma sikerül eljutni még egy kastélyba is, ezért is keltem megint nagyon korán és megint nagyon karikások a szemeig, de kivesztegetni a hotelben az idejét, amikor ilyen szép helyekre látogathat el. Azért jöttem végül is, úgyhogy igen, csak az kicsit messzebb van, ezért is fogalmaztam feltételes módban, hogy
Remélem sikerül eljutni. Itt ugye a Walesi zászlók, csak most nincs olyan nagy szél, úgyhogy emiatt nem nagyon lobognak. Igen, tehát vonattal kell elmenni oda, mert olyan jó 40 kilométerre van, de ahogy láttam a fotókon, megéri oda elmenni. Reméljük belefér a mai napi programba. Most bent vagyok a belső várban, amit a második világháború alatt légitámadások ellen használtak óvóhelynek. Ez pedig Churchill. Hát nem gondoltam volna, hogy a második világháborúban ez ennyire ki volt használva ez a régi középkori vár. Mennyire félelmetes így itt egyedül gyalogolni ebben a sötét alagútban. Igazából se ennyire. Na ez vicces. Konyhai maradékot a disznóknak. Pig food. Itt jobban ki van világítva. Kantén. Gondolom, hogy ha hozamosabb volt a légitámadás, akkor itt lehetett valami ennivalót is vásárolni arra az időre, amíg itt bújtak el az emberek. Jó hosszú azért ez a folyosó. Közben találkoztam az M4 Sport stábjával is, éppen a helyszínről jelentkeztek be. Hát nem akartam pofátlan lenni, úgyhogy nem videóztam bele, hogy éppen helyszíni jelentést ad a riporter. De azért meghallgattam, megálltam ott mellettük és meghallgattam. A Magyar Labdarúgó Szövetség biztosítja azoknak a szurkolóknak a reptéri kiutazást, akik még az éjjeli géppel a meccs után hazamennek. Ez nemes gesztus, de mi van azzal, aki Kolozsvárról jött meg, mindenféle más helyekről? Hát mindegy, igazából kicsit részrehajló, hogyha már valakinek bármilyen juttatást vagy bármilyen támogatást adnak, akkor mindenkinek kellene adni, úgy lenne a fair, de ez csak az én véleményem. És ezt természetesen nem úgy kell értenem, sajnálom tőlük, csak úgy venném igazságosnak és esélyegyenlőnek a dolgokat. Hát ez a kicsi vár belseje. Érdekes, hogy ezelőtt egy héttel pont egy várral álmodtam, és valami hasonlóan nézett ki. De valami háborús cucc volt, mert menekülnöm kellett valahonnan. Nem volt éppen valami szép álom, mondjuk rémálom se volt, de
Chelsea zászló. Csak rosszak a fényiszalok ebből a szögből. És hát maga ez a domb, ez mesterségesen készült 1081-ben. Ezt most olvastam el az egyik panelen. És először fából építettek itt várat, aztán a középkorban készült el a kőből készült erődítmény. Az egyik szoba a várban, azt írták róla, hogy ez az arab szoba. Hát ez nem lett meg, mert az arabok szeretik az ilyen csili-vili csicsás dolgokat. És főleg itt ebből a csempéből és ebből a stílusból vehetjük észre, hogy ez egy arab minta. Ez pedig itt tárgyalóterem. Ez pedig az ebédlőterem a várban. Az elképesztő. Ilyen régi könyvtárban még nem jártam.
Nagyon gyönyörű ez a szoborcsoport. Eljöttem egy walesi kisvárosba, aminek Caerphilly a neve, és nem tudom, jól ejtettem-e vagy sem. 19 percre volt vonattal Cardifftól. Itt egy középkori vár, a legnagyobb látványosság. Ezt szeretném most megnézni. Hát maga a város ilyen kis hangulatos, magasabb épületek nélkül. Elég élhetőnek tűnik. Így kívülállóként megfigyelve. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz a kastély. Hát meg is érkeztünk a Caerphilly kastélyhoz, várhoz, ami 1628-ban épült az angolok által. Célja az volt, hogy a walesi lázadásokat karban tartsa, úgymond, és a vidéket is figyelemmel kísérjék, valamint hát már Csirályban visszafolytsák az ellenállást. Hát menjünk bele, nézzük meg közelebbről. Ez gyönyörű látvány. És akkor valahol ott a hídon túl lesz a bejárat a várba. Azt hiszem olyan 9 fontot fognak majd elcsípni tőlem, de hát ez hatalmas élmény, ezért tényleg megéri. A gyerekkoromban is mindig szerettem az ilyen középkori várakat, meg az ilyen történelmi könyveket bújni, úgyhogy nem csoda, hogy ez engem annyira vonz. Persze Walesben lenne még több ilyen vár is, amit meg lehetne látogatni, de mivel csak 3 nap szabadnapom van, úgyhogy vasárnap este érkeztem ide, és szerda reggel pedig már megyek is el, úgyhogy igazából ez csak 2 nap. Örülök, hogy ennyit is meg tudok nézni, ami a közelben van. Ez pedig Caerphilly, a kisváros. Wow. Ez hatalmas. Ez olyan labirintusnak tűnik. Valószínűleg gyerekeknek. Igen, nekem ez nem túl magas, úgyhogy nem hiszem, hogy eltévednék benne.
Az ottani labirintus. Innen fentről láthatjuk most. Érdekes szobrok. Most pedig a várfalon gyalogolok. Lehet kellene csinálni egy külön filmet, aminek az lenne a címe, hogy Walesi várak. Ez a Walesi kis film lehet kicsit már túl hosszúra fog nyúlni, és nem is kicsi, hanem elég terjedelmes lesz. Hát komolyan úgy érzem magam, mint valami középkori felfedező úton. Hatalmas élmény. És még fent vagyok az egyik bástya tetejében. Nagyon meredek kis lépcsők vezettek fel ide. Megláttam, itt még lehet feljebb is. Hát igen, ilyen meredek lépcsők voltak. Itt le is van zárva, nem lehet feljebb menni. Csak lefele. Háromszög alakú lövések vannak. Hát itt le kell hajoljak, másképp nem férek el. Ez ilyen nyilas viaszszobor. Amikor jöttem volna ki, akkor a kedvemért egy ilyen zenei aláfestést benyomattak, hogy lehet, hogy valami hangérzékelő, ami egy kis csúszással működik csak. Hát most mindenki elképzelhető, hogy záporoznak a nyilak.
hatalmas sárkányok. A walesiek nagyon szerették, benne is van a címerükbe, nem tudom pontosan a történetét, nem néztem utána. De benne van a kultúrájukban és a hagyományaikban a sárkány. Ez a bácsi pedig nagyon nem fog lemúlani majd az idő során. Valamelyik turista nyakába. Lehet, hogy valamit tenniük kellene ellene. Vagy az is lehet, hogy szándékosan van így, és ki van számítva, hogy teljesen biztonságos. Persze én nyugodtan begyalogolok alá. Most már értem. Van itt, aki megtartja. Nem kell félni. Akkor tényleg szándékosan van. Ilyen középkori rohamozó eszközök találhatóak. Ezekkel törték be a falakat. Ez nem egy egyszerű faltörő kos volt, hanem olyan, ami képes volt akár 100 méterről is behajítani tűzgolyókat, vasgolyókat, kő. Itt látszik egy kép róla, hogy hogyan támadták a falat. Ja, tehát valahogy így működött ez. Ja, hát vassal igazából nem annyira, az lehet kicsit később történt meg, inkább kővel. Most félrebeszéltem. És aztán voltak ilyen trükkök, amivel a követ mindenféle szurokba beleváltották, aztán meggyújtották, és akkor az a hatalmas kő szurokkal együtt lángolva becsapódott a várba. Az elég ütős volt, eléggé. Ez pedig a másik, a trebusé. Eléggé romboló hatású volt, hogy kicsit kijavítsam önmagam. Valahogy így működött ez a hajítógép. Hát itt van még egy. Na és akkor ennyit Walesből, remélem, hogy tetszett a videó, további minden jót nektek, sziasztok!